Sziasztok! Itt van az új Fantasztikus 4-es, 17. szám. Itt már látszik a borítón, hol lesz a harc a rejtett földön. Hátsó borítón is van egy másik érdekes helyzet a Latveria várban, ahogy látszik itt. Benne is lehet találni más ellenfélet is, Mephisto például. És az utolsó részen, az utolsó sztoriban vissza is jön John Buscema rajzolni. Viszont a következő borítón Jack Kirby visszajön rajzolni. Jack Kirby pont akkor visszajött a Marvelhez, és fog rajzolni pár borítót is a Fantasztikus 4-esen, majd lehet később tekinteni a következő számban. Postázunk jövő héten. Remélem, hogy fog tetszeni mindenkinek.